Sziasztok! Ciao. Újra csatornapec a Szilárddal. Igen. Úton vagyunk a helyhez. Még bezögykölődünk, tekintsétek meg legutóbbi csatornapecánk történéseit. És tartsatok velünk. Így van mindenki. Petikem, halat fogunk fogni? Szerintem fogjuk. Hát nem tudom, majd kiderül. Na gyertek velünk! Ez az év sem telik el, számomra sem. Gyönyörű vadvízi, óarany színekben pompázó nádrágó nélkül. Köszönöm Szilárd barátomnak a segítséget. Íme egy kunsági torpedó. Parádés halak. Hát ilyen mellúszókkal lehet menni és harcolni. Egy olyan komoly hal. És jöhet a legfontosabb momentum ennek a kapitális vadvízi amúrnak is a visszaengedése, ami még sajnos mindig nem elég gyakori ezeken a vadvizeken, csatornákon, de ezeknek a csodáknak élve a kanálisban a helye. Visszaengedni őket oda, ahova tartoznak. Viszlát barátom! A Petit kicsaltam a vadvízre, kanálisra megint. Nekem jött ez a pontyocska. Gyönyörű szép színei vannak. Aztán Petinek meg az a szép amúr. Nagyon szép. Ez gyorsan elment. Mindent egyszerre. Szép volt. Hogy nem mindig csak a csúnya nagyokat mutassuk nektek, jött egy kisebb vadvízi nádrágó itt az éjszaka folyamán. Erőben volt ő is. Jól össze is szedte a botokat. Dobhatjuk újra a szerkókat, de hát ennyi baj legyen egy kis torna így az este folyamán. Ő szolgáltatta most nekünk, hogy ne unatkozzunk. Szép sötét színű harcos ő is. Köszönjük szépen! Viszlát koma! Írás jobb oldalra, Petszál, fej bal oldalra. Melyiket választod? Legyen a fej. Legyen a fej bal oldal? Írás. Akkor Akkor én jobbra pecálok, te balra. miben sántikálsz? Gyere, Petya. Gyertek, srácok.
Jó későn értünk ki. De most kénytelenek vagyunk ilyen sötétbe elkezdeni a pecel. És elég kemény a terep. Nem a partról pecázunk. Ezt fogjuk ráetetni. Egy kis házi tejsavas, meg egy kis haldorádós natúr tigris magyaró. Annak imádom az aromáját, nagyon jó. A csali. 2 haldorádós natúr tigris magyaró, meg egy sweet szín pop-up. És akkor, hát gyere Petya, valahova ide. Beküldjük. Ameddig bírok menni. Nézd! Termocella. De nem, hogy mindjárt elhelep a víz. Fú, aha. Oda fogunk a kb. A szembepart elé pecálni. Szupi. Megfogom a botot. Oké, köszi. Egy csapatmunka kell, hogy legyen. Csapatmunka kell, hogy legyen, és egy szerkónk, mint egy 2 kanálban. Ráküldünk. Ez az. Nem kevés szúnyog van. Zsinort most sülyeztesz? Aha. Elfogom, igen, hogyha lesz kapásunk, akkor rá kell menni a halra. Akkor ne zavarjon már minket. Ezen van a vajsabb méz, pop-up, meg egy Sima tigris. banán, nem, ananász. Ananász, banán. Aha. Ide közelebbre dobjuk be. Megnézzük, hogy merre járnak a halak. Na, hol a bödröcske? Petya, létszik, fog meg. Köszi. Ilyen pecel. Legalább szúnyog nincs sok. Az nincs. Helyére kerül az én végszerelékem is. Úristen. Egy elhagyós szerkó. Egy hot mangó pop-up, kisebb méret. Meg egy mangós tigris magyaró. Na nézzük, mi eszi meg. Ja. Meg hol vagyunk? Ez kőkemény vidék. Itt vannak a leszúrók, kapásjelző a Jurassic Park közepén. Itt még egy Spinosaurus is jöhet. Hatlott Peti. Hol vagyunk? Azt nézzétek. Súlyom erdő közepén. Jövök? Hát nem egy távdobó verseny van. Ez lesz a balosból. De súlyom elég. Majd én rádobok. Inkább fog meg a bot. Jó, oké. Köszi. Tigris magyaró, kukorica és az amúr boili kisméret.
Nekem jött a kis hal. Vagy egy alligátort meg. De nem sok. Másik szerkopetya. 4-es Crankix horog, egy kis blowback-előke, szilikoncsővel használom, nekem nagyon bejött, de te is szereted így használni. Aha. Mit tettél meg? Egy szúnyogot közben lenyeltem. Te is törődj vele. Csilivel jó az is. Voice of Pop-Up, mangós tigris. Let's go! Kora hajnal van, és megérkezett az első. Mutatjuk. Nem pici. Mi a helyzet? Nem pici. 20 körüli? Nem tudom. Milyen a pálya? Elég jó. Nézd, milyen gyönyörű. Hallod azt? Bika. Na, ilyen egy csatorna, Peca. Ez a Peca, tesó. Hol van? Ez nem kicsi. Melyik csali kombináció? Sweet szín és a két natur. Téged is felvétel. Vékonyan a tapnazsi. Szákoljak? Reggel, 4:30, 4:45, Peti. Brutál kapás. Azt se tudtuk, hol vagyunk, aludtunk 3 órát. És ő jött elsőnek. Vadvízi nádrágó. Vadvízi nádrágó. És megpróbálom megmutatni. Azt szerintem ki fog ugrani a kezemből. Emeld meg, Cici. Ami nem baj. És ő az. Az első. Oda nézz, milyen úszói vannak. Az első hal. Aztán nekem gyorsan el kellett mennem WC-re, és Peti kiabált, hogy megvan a másik botomon is a kapás, de hát én nem bírtam ide érni, úgyhogy ez a hal az övé, mert ő fárasztotta ki.
Úgyhogy Peti is fogott már halat. Az első éjszaka után bekezdtünk 2 ilyen gyönyörű kiskunsági csatornalakó amúrral. Gyönyörű szép, sötét a háta. Csodálatos. Szép volt. Jó kezdés, tesó. Úgyhogy most te jössz a te haladdal. Ez megfűrözt minket. Ne rakd az orsómat a vízbe, de sok. Elég főkék. Fürdés meg volt. Meg. Oké. Megérkezett az előző amúrnak a tesója. Kicsit megpihent. És mindjárt el is megy. Szép sötét színi. Kunsági torpedó. Ez tényleg az előzőnek a tesója. Milyen szó. Ja. Az lapát. Ilyen színű amúrokat. Igaz? Ne engedd, de mert akarok közös fékémet csinálni. Nincs egyszerű dolg. Most. Azaz. Ez az. Ez a szikámria. Ez az. Kiskunsági megérkezett. Ez az.
Sziasztok, szép estét mindenkinek! Úgy gondoltam, kicsit bejelentkezek. Itt az első 24 óra lassan letelik, és eddig tök jól állunk. Van már 2 szép amúr. Úgyhogy működnek a csalik, a helyek, a stratégia, mi is álljuk a sarat, és hát ez a táj. Csodálatos. Nézzétek! Kiskunsági csatorna. Parádés. Egy ilyen környezetben, bármekkora amúr, úgy gondolom, hogy csodálatos életérzés. Érkezik a nyár egyik legnagyobb hidegfrontja, úgyhogy tapasztalataink szerint ez is jó hatással lehet a vadvízi torpedókra, de hát ez hamarosan kiderül. Szurkoljatok, hajrá! Végre megjött az a front, amit ígértek. Bár Pécset 200 milli eső esett, meg hát Kiskorpátot is elmosta, meg ott Somogy Baranya kapott brutálisan, mi eddig majd megsültünk Sziszkával. Viszont most már talán végre ilyen halfogó idő van, úgyhogy nagyon kíváncsian várjuk az éjszakát, úgyhogy ideje elhelyezni a végszerelékeimet a megfelelő helyen. Kicsit variáltam a horgászat kezdete óta. Szilárdnak több kapása volt az inline szerkóra, hogy én is egy inline-t raktam föl, illetve kötöttem pár friss horogelőkét, még rá is fentem a horgokra, volt pár csipogásom, lehet kisebb hal volt, de az is lehet egy amúr, nem volt elég éles a horog, aztán nem akadt, úgyhogy kicsit variáltam, meglátjuk, hát ha ad valami mohás hátút. Szilárdnak volt reggel egy jó pontja. Visszavítani a zsinoromat a halra, visszajövök és akkor utálok. Nem így van. Neked eszközt is magammal. Láttad? Nem beérek. Pont. Mi? Megy a súlyom. Ilyen megy vissza, látod? Vissza. Ott van. Láttad? Igen. Menne vissza. Várjál. Nem tudom, hogy a súly... Nagy van. És el is ment. Nagy ponty van. Kár érte, de meglépett. Hát ja, úgyhogy alakulnak a körülmények, a víz egyébként emelkedett, szerintem egész sokat. A vödör az mindjárt megszökik, úgyhogy ezt megfogjuk. A hely meg a környezet az még mindig parádés. Úgyhogy mehet a helyére az első szerkó, itt az este folyamán. Általában egyébként törés aljából jöttek a kapások. Gondolkoztunk, hogy a súlyom elejét is érdemes lenne megpróbálni, de hát nem oda tettünk, úgyhogy most kitartunk. Na majd legközelebb. Ja. Ez ilyen kritikusan ki van balanszírozva. Tigris mogyi, meg egy crazy corn popa. Ott körülötte van hal, keresgél, ez berepül a szájába. Nem hiszem el, hogy nem. Na, lendítsük a helyre. Itt a másik végszerelék.
egy még nagyobb csali kombinációval. 2 szem. Banánananász, tigris magyaró, meg egy 10 millis Tropical Fruit pop-up. Ronnie Rick széria. Hát ha. De most már vigyázz, hoppá! Vigyázni kell, hogy hova lépünk. Lehet itt, ez már amúr volt. Úgyhogy nem is használunk fejlámpát. Nem világítunk feleslegesen. És közel van egymáshoz a 2 szerkó, de legalább koncentráltabban megetettem. Egyik kicsit közelebb, másik kicsit bentebb. Van, amelyik csak jó lesz. Féket azért inkább kilazítom jobban. Nehogy repüljön itt minden, ha elmarja egy torpedó. Akkor etessünk egy kicsit. Most picit több bamburboilit kapnak, tejsavas kukoricát, Champion Corn Boilit, meg egy minimális tigris magyarót. Úgyhogy lehet válogatni. Sziszka, neked dobja? Egy etető lapátfej, meg egy Biden Power Fighter merítőnyél. Ez tök jó. Szép estét! Szia, Peti! Itt van mellettem a csatornák koronázatlan királya. Egy újabb közös pecán vagyunk itt Szilárddal. Egy hétvégét töltünk még el itt a Kiskunsági csatorna partján. Szeretek vele pecázni. Én is a Petivel. Sziasztok! Mesélj egy kicsit, Cimbora. Ja. Mi történt veled az elmúlt 2 évben, mióta nem horgáztunk, úgymond? Igen, Úgy most komolyan együtt a vadvizek partján. jött itt a Peti, meglepődtem, már majdnem aludtam a sátorba, és akkor mondta, hogy jön cseverészni itt hozzá. Kis interjú. Fú, egyre kevesebbet tudok pecázni, de annál tartalmasabbat. Igazából most már úgy megyek ki a vízpartra, hogy tuti, hogy lefogjak valamit. Már nem azon vagyok rajta, hogy keressem, kutassam, hogy hol vannak, nagyjából már kitapasztaltam, de kőkemény meló volt benne, azt elárulom mindenkinek, és én azt tanácsolom, aki a csatornákon akar horgászni, hogy nem mást nézzen, hogy merre
horgászik, már ez szerintem tévút. Pont most volt egy ilyen, igaz? Ja, fogtunk 2 szép halat, kiposztoltad, És akkor már jöttek is ide a nyakunkra a hiénák, szimatolni. hogy merre forgászunk, de mondom, ez teljesen félreviszi az embert, már a halak azért nem itt, Van egy különleges képességük, hogy Ja, úsznak. nem itt ülnek egy székbe és várják, Pláne az amúrok. hogy ki mikor látja a Facebookon, hogy meglettek fogva, úgyhogy szerintem ezt hagyjátok. Én azt tanácsolom mindenkinek, hogy saját gondolatai alapján gondolja ki, hogy merre kell megindulni, ott tapasztalják a vizet, vízállás, légnyomás, stb. Ezt hagyjuk is ezt a témát, mindenki tudja, hogy mire gondolunk a pecánál. Úgyhogy Mesélj egy különleges fogásról, amit 2 éve nyáron fogtál. ja, az a 29-es. 29 feletti amúr. Ja, 16-as az egy családi peca. Pecának indult, igazából az is volt, de mikor a család többi tagja elment haza, mert ők mondták, hogy ők nem szeretnének kimaradni a csatornán éjszakára, de másnap ugye jönnek, akkor én mondtam, hogy én maradok, azt is tigrismagyaróval fogtam meg, Ja. az a haldrádos fekete tigrismagyaró, ha jól Alkohol. emlékszem, igaz? Ja. És akkor Pálinkás. hát, elsőnek fogtam a halál előtt egy 2,5 Fekete kilós, tigris magyaróval ja, fogtad. egy 2,5 kilós kárászt, és akkor már kicsit szomorodtam, mondom, itten kárászozás lesz ebből a nagycsalazásból, de az is ilyen reggel, a fényváltás, az a 4 óra. Bomba. Akkor durrantott. Ez a kora reggel mindig jó itt a csatikon. Igen, és igazából, hát azt tudtam, hogy nagy hal, meg éreztem, de hogy ekkora? azt csak akkor vettem észre, amikor a 100x100-as merítőbe nem fért bele. Letárázva, gyerekek, brutális csatornai vadvízi amúr a mérlegelőbe. Megajándékozott a Kiskunsági öntöző főcsatorna új rekordommal, 29,13-as amúr. Brutális. Úgyhogy eddig az itt az a halacska, Az itt a a legzabbik És nekem. külön Igen. respekt, hogy nem kerek 30-nak mérted. Nem, az 29-16 volt, azt hiszem. Nagyon szép van. De most Azért nem egyszerű fogni nagy halat itt a csatin. nem, amúgy nyilván, hogy itt már 15 fölött kell hozzá mák is, mert Igen. ott már nem tudod szabályozni, mert mindegyiknek nagy a pofája. De hát kinek milyen a karmája, nekem milyen volt a karmám, úgyhogy nekem megette a 29-es. Hál' Istennek azért védik most már a nagy amúrokat. Ja. Ugye 80 centi felett. 50 és 80 centi 50 és között lehetnek 80 elvinni között haza, de lehet szerintem... elvinni, 80 centi felett már vissza kell helyezni itt a bácshoz vizeken, úgyhogy ez egy top szabályozás. Idéntől azt hiszem, igaz? És volt halőri ellenőrzés is, úgyhogy le a kalappal. Nagyon szimpatikus úriember jött. Ja. Nagyon tisztességesen elvégezte a dolgát, de tök jó volt vele beszélgetni, tényleg. Sajnos kevesen vannak meg. Hát igen, de fejlődik talán ez is, úgyhogy le a kalappal előtte, meg azok előtt, akik ezt támogatják. Úgyhogy talán fényesebb a jövő. Ja. Még jó lenne ezen a pecán egy igazi big. Van Igen, még ez egy, az utolsó éjszaka, azt nem is mondtuk. hát egy rövid hétvégi peca, de azért 2 szép amúr jött, meg volt neked egy komoly Szép ponty. ponty, amit láttunk, de sajnos megszállni nem bírtuk már. Az ilyen 15 körül lehetett A súlyomból szedtük ki, de hát ilyenek ezek a vizek. meglépni. Nekünk is feladják a leckét, pedig hát mi már voltunk 1-2 órát kint. 1-2 üzemórát már beletettünk ezekbe a vizekbe.
Igen. De ilyen ez, ezért szeretjük. Hát, ha még az írapont felkerül most is. Volt egy kapás sajna, nem nyertünk. Franc megegye. Szerintem ponty volt amúgy. Úgy beleakadt. Aha. Akadóba ment, aztán ennyi. Szép kis fajek. Kicsit lassúak voltunk, lehet én. De hát ez van. Ja, Na mindegy, majd a következő. igen. Véget ért Szilárd barátommal közös csatornapecánk itt a Kiskunságin. Tanulságos hétvége volt, 4 akciónk volt, 2 kijött, 2 meglépett. 2 szép amúrral bővült a fotóalbumunk, amik elmentek minden bizonnyal pontyok voltak. Most ők győztek, de ismertek minket, találkozunk legközelebb is. Dobjatok egy lájkot erre a filmre, hogyha tetszett, és iratkozzatok fel YouTube csatornánkra. Sziasztok!